Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy aktuális szerelmi jóslás, ahol feltesszük a három fontos kérdést, mégpedig, hogy mi az ő gondolata, mi az ő terve, hogyan érzi magát és mit fog tenni. A gondolatait itt felül és alul látjuk. Ő benne van egy olyan helyzetben, ami fogva tartja őt, ahonnan fel akar szabadulni. Ez lehet a munkahelye, lehet egy párkapcsolat, lehet a lakhelye. Egy olyan helyzet, ahol ő fogva érzi magát, nem érzi jól magát, és ki akar lépni ebből a helyzetből, mivel megjelenik a gondolataiban, ez foglalkoztatja őt. Itt lesz egy ajándék, és ez lesz egy jó ajánlat számára. Az érzelmeit itt látjuk bal oldalon. A koporsó lehet egy haláleset, de ennek a kártyának gyakran szimbolikus jelentése van. Vagy azt jelentheti, hogy lezár valamit, vagy azt, hogy most minden úgy megállt, nem mennek előre az események. Itt a munkájáról van szó, és kap egy rossz hírt. Mit fog tenni? Az itt látható jobb oldalon gondol rád, lesz egy új kezdet, és szeret téged. És most megnézzük, hogy mit mutatnak még a kártyák, ami a börtönt illeti, ahol ő fogva érzi magát. Ha te egy hölgy vagy, akkor te vagy itt látható a képen. Ő e felett a helyzet felett gondolkozik. Vagy ő van benne egy párkapcsolatban, ahonnan ki akar lépni, mert gondol rád, és veled együtt szeretne élni, vagy úgy gondolja, hogy te vagy ebben a szűkös helyzetben. Ez az ajándék, vagy ajánlat. Itt a torony látható, ami hasonló ehhez a képhez, amikor fogva érzi magát a toronyban, olyan, mint egy labirintus. Az is lehet, hogy a te helyzetedről van szó, de megvan a bizalom, hogy lesz egy kiút, lesz egy megoldás, lesznek változások. Ez a haláleset, vagy az, amit ő le akar zárni. Itt a könyv látható. Amennyiben itt egy örökösödési ügyről van szó, valaki eltitkol előle valamit. Ha pedig valamit le akar zárni, az lehet egy továbbképzés, hogy befejezi ezt a tanfolyamot. Vagy az is lehet, hogy írt egy könyvet, és azt most befejezte. Mi ez a rossz hír? Itt az otthonáról van szó, vagy a családi kapcsolatokról, ez lehet szerződés, az is lehet, hogy költözködni akar, és nem kap bérleti szerződést, nem kap adásvételi szerződést. Ami a munkáját illeti, itt lesznek változások, minden olyan hirtelen történik, amikor nem számít rá, vagy ez a kasza le tudja zárni a munkát, és akkor az jelent egy munkahelyi változást. Ő szeret téged, és itt lesz a szerelemben egy szerencsés fordulat. Ami a gyermeket illeti, itt van kapcsolat a gyermekekkel, de a gyermek lehet egy új kezdet is, hogy visszatér hozzád, keresi veled a kapcsolatot. És az ő gondolatai, a gólyák jelentik a változásokat, ez lehet munkahelyi változás, lehet költözködés,
Vagy, mivel itt a gyermek a közelben van, lehet, hogy az a gondolata vagy terve, hogy legyen egy kisbabának a születése. Az ő jelenlegi helyzete, útban van hozzád, előre mennek az események, cselekedni fog. A te jelenlegi helyzeted, itt voltak viták, veszekedések, félreértések, holott ártatlan voltál, lehet, hogy ő is ártatlan volt, lesznek változások, egy szerencsés fordulat, és ez a helyzet most lezárul, mert ő útban van hozzád, és akkor tisztázódnak a dolgok. És ez volt az aktuális szerelmi jóslás. Amennyiben tetszett a videó, örülnék annak, ha lájkolnád, vagy jelentkeznél a csatornámra. Köszönöm szépen, és én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, tenderrá!